Sziasztok, kedves skorpiók! Most útmutatást fogtok látni a májusi hónapra. 3 sorba fogom kirakni. Milyen sok esett ki nektek így első lapra. A felső sor ugye a hónap eleje. Ez a hónap közepe már. Megpróbáltam most úgy rakni, hogy látszódjon a kártya, mert az előző kártyavetésnél nagyon zavart, hogy nem nagyon láttátok a kártyát, és nem én vagyok a lényeg igazából, hanem a kártyák. Úgyhogy most azért így döntöttem, hogy felülről veszem fel. És az utolsó lapot várom. Na, arra ránézünk, hogy az utolsó lap mi is nektek. Arra kérek egy magyarázó lapot. Az pedig az érmék 6-os. Na, de nézzük akkor az elején. Az elején én azt látom, hogy megjelent az ördöglapja, a lapkártyája és a remete. Valami manipuláció van itt annak érdekében, hogy valami olyan dolgot elérjél, ami téged boldoggá tesz. És nagyon jó ötleteid jönnek hozzá, és lehet, hogy van valami segítséged ez mellé. Lehet, hogy az ilyen belső, tehát, hogy a saját gondolataiddal, vagy saját gondolataidban jönnek olyan képek, amik segítik ezt a történetet, amit az elején mondom, hogy valami manipulációhoz folyamodsz, annak érdekében, hogy a célt elérd. Tehát én erre azt mondanám, hogy ez megbocsájtható bűn. És nem rossz szándékkal csinálod, inkább ezt is kiemelném még, mert nem rossz szándékkal nyúlsz ezekhez a dolgokhoz, hanem valami olyat akarsz belőle kihozni, ami neked is jót hoz, meg másoknak is. Ezzel el tudsz kezdeni teremteni, ezt duplán is mondanám. Elindulsz valami úton, de itt a hónap közepén szintén itt van a hold kártyája, meg itt is látszódik egyébként, tehát ez a 2 a intuícióról beszél, tehát valami megérzéseid lesznek valamivel kapcsolatban, és ezek segítik az utadat, azt, hogy elérd azt, amit szeretnél. Ez lehet, hogy munkahellyel kapcsolatos, mivel hogy érmék jelentek meg itt, vagy pedig, hogyha párkapcsolatra nézzük, akkor valamit le akarsz aratni. És szépen lassan építed fel, és
és lehet, hogy sikerülni is fog, de majd mindjárt megyek, és akkor majd értelmezem, mert most csak így képeket látok igazából, és próbálom összeolvasni. Az erő lapjával te így erőt nyersz abból, hogy olyan visszacsatolásokat kapsz, ami pozitív. Amitől látod, hogy jól teremtesz dolgokat, jól csinálsz dolgokat, és így eléred azt az állapotot a hónap végén, amikor így harmóniába kerülsz önmagaddal. Megnyugszol, tényleg ez a nagyon önfelett, boldog is vagy, jól érzed magad a bőrödben, úgy érzed, hogy elérted azt, amit igazából akartál volna már itt az elején, jól csinálod a dolgaidat, és utána egyből jön a uralkodó lapja, ami a stabilitást, a biztos talajt mutatja neked. Az utolsó kártya az, hát most nem tudom miért, de mindenkinek valahogy így az utolsó kártya, ami így tesz egy ilyen késztúrást, mert az utolsó kártya a hónap végén viszont az, hogy egy megrekedésbe kerülsz, egy passzív állapotba kerülsz, ennek ellenére, hogy te mennyire elindultál, mennyire jól csináltad a dolgaidat, mégis valamiért a hónap végén beüt az, hogy most egy ilyen szünet van. Vagy szünet lesz, inkább azt mondom. És amit te akartál eddig teremteni, az most megreked. És így lógsz a levegőbe. Tehát te itt nagyon vidám voltál, nagyon önfelett, tényleg nagyon jó érzelmi szintet értél el, stabilitást is megteremtetted magadnak, biztosnak érzed az egészet, ezt a dolgot, de az utolsó kártyalappal ezt így elvágják, mint a... nem is tudom most hirtelen mit mondjak erre, de ha munkahelyről van szó, akkor nagyon sok energiát belefektoltál valamibe, és azt próbálnád learatni. De mégis valaki neked keresztül húzza ezeket a szálakat, pedig nagyon jól csináltad. Ha párkapcsolatra nézem, akkor ugyanezt a sztorit el tudom mondani, hogy te nagyon jól alakítottad a dolgokat, de mégis rajtad kívül álló esemény, rajtad kívül álló személy azt mondja, hogy stop. És téged ez így nagyon meg fog lepni, nagyon meg fog érinteni. Ugyan itt nincsen a következő kártya már, hogy mennyire, vagy mit fogsz erre te reagálni, de mindenképpen mondom egy ilyen akasztott ember formájában lógsz a levegőbe, hogy most nem tudod, mit tegyél. Inkább igen, ezt mondanám, tehát hogy nem tudod, mit tegyél, most mit lépjél. És ez a hónap vége, hogy egy ilyen megrekedt állapotban vagy, és fogalmad nincsen róla, hogy most merre lépjél tovább, pedig olyan jól alakultak a dolgok. Hát nehéz energia, azt kell mondjam, mert amennyire itt poénosan, meg úgy éreztem, hogy itt mosolyogva kell elmondjam ezt a történetet, hogy te mennyire ilyen manipulációhoz nyúlsz, annak érdekében, hogy elérd a céljaidat, de nem rosszat akarsz vele egyébként, azt azért kihangsúlyoznám, tehát nem ördögi dolgokról van szó, csak hamarabb szeretnéd elérni azt ilyen formában. Vagyis hogy ilyen dolgokhoz nyúlsz azért, hogy gyorsabban történjenek az események. Gyorsabban rágyere dolgokra esetleg. De mégis mondom a végén, amennyire te itt örömködsz, ott a legvégén valaki neked keresztbe rak. És azt mondta, hogy most kitett egy stop táblát, hogy állj meg. És nem azt mondom, hogy vége lesz, csak egy kis szünet. Ez lehet, hogy napok, hetek, lehet, hogy hónapok, mivel
3 hónap az akasztott ember, tehát 3 hónapon belüli dologról beszél, ezért lehet, hogy ilyen 3 hónapig esetleg tényleg megint olyan történik veled, hogy a munkában mondjuk megrekedsz, belefásulsz dolgokba, és 3 hónapon keresztül most így már megint ugyanazokat kell csinálni, vagy ugyanolyan nehéz dolgokat kell csinálni, mikor te tökre küzdöttél volna érte, hogy valami lendületet kapjál, valami belendüljön ebbe, vagy legyen valami újdonság ebbe. De hogyha mondom párkapcsolatról van szó, akkor ugyanez, hogy kirakja a stopptáblát, és most álljál le, most egy kis szünetet kérek valamiért. Hát, skorpiók, én sok szerencsét kívánok, és még azt mondanám el, hogy igazából az útmutatások azért is nagyon jók, az én tapasztalatom legalábbis az, hogy fel tudsz rá készülni, és akkor nem érint meg annyira. Vagy pedig, hogy lehet, hogy nem kell ehhez hozzányúlnod, mert esetleg mondjuk rájön, hogy te manipulálod, és az nem fog neki tetszeni. És ezért mondja azt, hogy stop. És hogyha ezt nem veted be, lehet, hogy lassabban történnek meg a dolgok, de lehet, hogy célhoz érsz. És nem fogsz ilyen szituba kerülni, hogy megnyomja a vészgombot, hogy álljunk le. Úgyhogy ezt azért szerintem így, így forgassátok meg a fejetekbe, hogy mit mi ér meg. Egyébként meg tényleg szép májust kívánok, meg sok szerencsét, és csináljátok ügyesen a dolgokat, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, sziasztok!